Mi ez a Hát, 36? Meg 8? sok esély nem lesz. Mi ez a 803 a neved mellett? 803. Aha, nekem olyan. Ja, nem tudom. Nekem mi van a neve, vagy az életem mellett? 48. De ez mit jelent? Nem tudom, mert tudtam régen, hogy mik ezek. Jaj, bocs! El akartam indulni, de megálltam. Azt de jó a célzásmód. Azt de profi. Ugye? Aha. Hát ezt kilőtték. Kilőtted. Ja nem. Jó, de valami lőtt. Víz alatt vagyok. Ezt fogadjunk egy olyan tank, ami így ugrál. Ez a Az a baj, ezeket úgy sem fogom átütni. Ezek hányasok? Hát, 7-es a legnagyobb. És a legkisebb? 5-ös. Mi vagyunk egyedül 4-esek. Még nálunk is. Ott jön egy. Onnan. Az. Úgy. Megsüllyedtem. Átütöttem. Azt a milyen hangod volt. Itt egy kávé egyes. Én meghalok szerintem most. Nem megy ki. Nem megy ki. Te erősebb vagy, mint én valószínűleg. Aha. Jobbik a tankod. Ez germány tank? Angol. Angol? Az másfelé figyel, ami itt van. Vigyázz. Le is szedték. Hoppá. Hoppá. Na, Megsebeztek. nem. Nem tudok lefelé célozni. Csalás. Csalás tört ki. Ó, de hogy hátba is lőnek. Gyere vissza. Hol hátba? Az jó kérdés. Onnan jobbra van, onnan. Nem megy ki. Pedig már sok esélyünk nincs, meg fogunk halni. Nekem még maximum van az életem, de ez semmit nem ér. Megkaptam egy 178-as, meg egy 129-es. 1500-as életű tíger. Tíger. Bazd meg. 1500. 25% az élete. Júj. Na rám mindjárt lő. Leszettél egyet? Nem. Még nem. Sebeztem 390-et énekel, nem basszus. Ott felül mutatja, hogy mennyit sebezték, gondoltam, hogy semmit. Hát ja. Bár túl mentem. Hát így. Good to see you. Come on in, let's go. 13, 12, 11, hol vagy? 10, 9, 8, 7, 6, ott vagy. BT7, azaz látlak. Go felderítés, felderítés. T28-osok, azokat nehéz tovább vinni. Hát, Egyre. túl nagy a kevés páncéletuk. Mit egy vasút? Jó, hogy álljunk meg, mert meghalunk. Tudom, azért megyek. Nem. Jó, itt észrevesznek. Aha. Kéne menni valahogy a hegyre. Jönni vagyok a hegyről.
Oda lassan forog a lövegtornyom. Igen, már be is sebeztek. Én még oda se értem. Hogy ennyi az életed? Ne. Mecsasz? Viszont sebeztem már elég sokat. 188-et. Ez így. Hát erről lepattant erről a headszerről. Jelz, menjünk ki. Jaj, bocs. Nem baj. Jó. Gyere, menjünk egy másik úton. Jövök. Perc, csak megfordulok. Erre mentél te is, ugye? Vagy nem? Return to the Mac. Get up what it is, what it does, what it is, what it isn't. Looking for a better way to get up out of bed instead of getting on the internet and checking a new hit. Me get up. Hoppá. Itt ugrottam egyet. Elszakadt a lánztap, level 500, jó, jövök. Basszus, neki mentem a sziklának. Basszus is ellopja. Ellopták a tankodat? Vagy mit loptak el? Ne. Killemet. Az hogy lehet? Hát belesebeztem megint 122-t, azt az utolsót ő akarta belesebezni, akkor lőtt. Ja. Itt lesznek szerintem. Itt van egy Edzer. Lepattant. Lőj bele. Bazd meg. Akadok. Akarsz. El akartam lőni a lánc apádba. De jó. Ez is szép volt. We go back, this is the moment, tonight is the night, we'll fight till it's over, so we put our hands up like the ceiling can't hold us, like the ceiling can't hold us, and we go back, this is the moment. Hín. Híni. Itt vagy mögöttem. Jó. PZ2. Kettő. Mi az, hogy kettő? Elmegyek jobbra. Ami mindig megy a felvétel? Ja. Az igen. Én is megyek akkor arra. Jaj, menj innen. Milyen gyorsan mész? 30. Én is. 31. 2. 40, 40. 4. 5. 6. És 26. 7. Ó. 8. De ez tök jó, hogy egyedül jövök. 40. 42. Jövök én is. 46. Majdnem 50 nem megyek. 50. 52. 53. SOS. SOS. Ezt mivel csinálod? Y, nyom folyamatosan, és akkor valamire húzza az egeret, és nyomsz egy bal gombot. SOS. De jó, hogy PZ1C. Fú, basszus. Az hányas? 3-as. Egyik kedvenc 3-as szintű tankom. Nagyon keményen. De jó, fel fogja mindenkit leírtani. Fú, de gyorsan megy. Fú, Ne. bazd, ezt se tudom mit lövet. Ez fel fogja mindenkit leírtani ott. A bázisunkon. És hol megy be, már én nem is látom. Figyelj, mindjárt meglátod a csapattársaim mögött. Vazzag lő valaki. Ja, csak én nem tudok kanyarodni közben. Ott van. Aha, látom. Eltalálta. Ja, ott itt T18. Hús! Hol? Júj, geci. Ne állj meg, gyere! Így is jó. És mindenki fel van derítve. Baszki! Mondtam, hogy gyere! Ne állj meg ott, gyere vissza. Hát de hova vissza? Astrom, hol vagy? Most amúgy is töltés alatt állok. Addig várok egy picit. Ja, már látlak. Most én kimegyek, azt leszednek.
Van náluk löveg? Nincs. Meghalt. Már hogy? Kijöttem a tisztásra, innen most leszednek. Vagy nem. Ó, ott mész. Ó, de kemény valaki. De miért mész? Hát le fognak ölni. Nyugi. Jaj, nyugi, ott egy D2-es. Jaj, nyugi. Igaz, tényleg. Na jó, ez lepattam nekem. D2-t nem tudom átütni. Milyen? Lő egy löveg mégis. Melyik löveg? Mi a szar? Mi az, hogy kártű? ...14-es FPS-sel kemény vagyok, mi? Mhm. 22 és FPS-ön. Amelyet Bazzeg. soha. Lőnek jobbra is, tök jó. De jó, hogy akadok fúrra. Júj, -8. Can we go back? This is the moment. Tonight is the night. We'll fight till it's over. So we put our hands up like the ceiling can't hold us. Még átütöm valahogy, de öltösöket se vagy. Vagyis hát én legalábbis nem. Te lehet. Germány tank. Hát akkor földerítek. KV1-es. Nem biztos mondjuk erre kéne jönni, de nem baj. Baszki. Úgy eltolt ez a kávé. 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 Földerítem saját magamat. Ráugratok egy másik tankra, akkor megdögli. Counter-terrorist. Kinyírtam egyet! Azt a rohadt! Én meghaltam. Kinyírtam egyet, és meg se sebzett. Méghozzá egy... Mit tudom én miért? T-28-asat. Földerítettem a csomó mindenkit, ezt most már vezettünk is. Kinyírtam egy bácsit. Itt egy domb. Így tolas, keci. Ó, jaj. Új, megsebeztek valakikét. Látom. Hát de ki volt?